Sziasztok, jó reggelt, itt újra a csatornán. Április 22-e van 9 óra, és azért emeltem ki, hogy április 22, mert holnap lesz Lottika születésnapja, egy éves lesz, el sem hiszem. És a mai vlog apropója elsősorban az, hogy tortát sütök. Lehet, hogy ez másoknak nem olyan nagy szó, de hogy én nem szoktam tortát sütni. Egyszer-kétszer próbálkoztam, de ez egy katasztrofális lett az eredmény. Általában szülinapokra rendelni szoktuk a tortát, formatortákat, ilyesmit. Viszont mivel most tényleg csak mi négyen leszünk, teljesen feleslegesnek tartom, hogy egy rohadt nagy tortát készítessünk. Ezért úgy döntöttem, hogy én fogok tortát sütni Lottinak. Szerettem mindenféle dolgot a díszítéshez is. Vagyis hát úgy mindenféle dolgot, hogy vettem ilyen kéz fondantot, fehéret, meg színeset, meg gyertyát, meg marcipán fügyületet, ilyesmit vettem. Viszont eszközöket nem vettem. A díszítés az úgy fog történni, hogy úgy oldom meg, ahogy az itthoni dolgokból tudom. Nagyon-nagyon-nagyon izgulok, hogy őszinte legyek, illetve nagyon-nagyon-nagyon ideges vagyok, hogy most 2 hete kitaláltuk, hogy mi legyen Lotti szülinapi ajándéka. Ugye nagyon sok minden van, ami Lilitől maradt, mert enyhén túlhalmoztuk a gyereket. És hát nézegettem a képeket, és láttam, hogy Lilinek volt egy nagyon jó kis baby taxia, amit nem feltétlenül rendeltetésszerűen használt, de imádta tologatni, felhajtható volt az ülése, abba belepakolt, és akkor úgy arrébb tolta a játékait, tehát nagyon szeretett vele játszani. Úgyhogy egy ugyanilyet rendeltünk Lottinak 2 hete, és még mindig nem érkezett meg. Úgyhogy most esvasban próbálok keresni neki baby taxit, mert kiírtam az egyik anyukás csoportban, mert abban is benne vagyok, hogy egy használt játékot kap a gyerek születésnapjára. Szoktak alapból használt játékot venni, de hát azért a szülinapra arra nem szoktam, meg az ilyen nagyobb eseményekre úgymond használtat venni. Igen. Úgyhogy kiírtam, és akkor jöttek az ilyen ötletek, hogy hát régióba próbáljam meg. Hát eszembe se jutott. Minden régióból zárva van Szegeden, kb. Az összes babamból zárva van Szegeden. Brandon nyitva van, de ott 20.000 forintba kerül egy baby taxi, annyit meg nem adok érte. Baba Safari nyitva van, de ott meg nem igazán baba taxi van, hanem inkább baba quad, amit szintén nem szeretnék. Úgyhogy most itt az egyik közeli kisvárosban elvileg nyitva van egy bababolt, most nekik írtam, hogy ott hátha van lányos színben baby taxi. Nagyon remélem, hogy sikerül beszerezni, mert tudom, hogy nem fog még emlékezni erre a születésnapra, meg ilyesmi, viszont azért szeretném, hogy valami ajándékot kapjon már Csóri gyerek a születésnapjára. Tehát, hogy így is annyira máshogy történik minden, legalább ez így megmaradjon. Úgyhogy most. Csak közben pörgött az anyam. Szóval most nekiállok elmosogatni, Zsolti meg Lili játszanak, Lottika amúgy alszik. Szerintem benyomok még egy kávét, mert brutálisan szar volt az éjszakán. Tartom magam ahhoz, hogy a gyerek nem alszik az ágyunkban. De ez már nem azért, mint annó Liliért, mert hogy legyen saját helyem, mert ezt már Lilinél feladtam. Mondjuk kiskorában tartottam, így babakorában, viszont amikor már így fel tudott kelni éjszaka, és át tudott slattyogni hozzám, egy idő után feladtam, mert nincs kedvem 10 percenként visszavinni a gyereket. Tehát jó, aludjál, aztán nem baj, ha lerúgod a vesémet, de így is többet alszok, mint hogyha visszacipelgetnélek. Szóval ez a gyerek aludhat nálunk, ez már így megdőlt, bár Lili egyre ritkábban jár már át. Lottinál megpróbáltam azt, hogy átrakom magunk mellé, viszont amint meglátja az apját, abban a pillanatban kipattan a szemek körülbelül, és játék van, és kacagás, és akármi. Úgyhogy a visszaaltatás az úgy zajlik mostanában, hogy kiköltözöm a kanapéra, és akkor itt fekszünk a kanapén a gyerekkel. Mikor mélyen elalszik, akkor viszont visszaviszem a szobájába. Na, a tegnap este viszont ez nem jött össze, ugyanis nem aludt mélyen a gyerek. Annyira nem aludt mélyen, hogy minden egyes fordulásánál fölébredt. Így tényleg nagyon-nagyon brutális éjszakánk volt, úgyhogy iszok még egy kávét, aztán elmosogatok. Főznöm nem kell, mert tegnap csináltam ilyen sajtos tejszínes csirkét, abból még van, majd csak egy kis rizs csinálok hozzá ebédre. Úgyhogy ha Lottika fölébredt, akkor elmegyünk biciklizni egyet. Ja, meg Lottika kapott egy cipőt. És most abban próbálkozunk, hogy önállóan sétáljon. Most már elkezdett, de az első egy hét az inkább úgy volt, hogy ráadtuk a cipőt, és a gyerek így megmerevedett, és nem ment megmozdulni.
Viszont most már azért így próbálkozik a cipőben is, úgyhogy kimegyünk sétálni egyet ma itt a közeli kis erdőbe, aztán meg jön a tortasütés. Komolyan, tegnap amúgy lehet, hogy már ezért nem aludtam, mert annyira izgulok a tortasütés miatt, olyan gyomorgörcsöm van, mint hogyha valami, nem tudom, mint amikor a forgalmi vizsgámra készültem pár évvel ezelőtt. Komolyan ugyanúgy izgulok most ez miatt a tortasütés miatt. Milyen durva, mintha nem is a városban lennénk, nem? És itt vagyunk a város közepén. És csicseregnek a fák, tök nagy csönd van. Nem a madarak csicseregnek, tényleg nem a fák. Köszönöm. Mi hát? Hát az van. Vannak. Hova mész? Itt hagyott minket. De itt elbírunk menni jobbra, és akkor kikötünk a másik. Elvileg előkészítettem mindent, amire szükség lesz a sütéshez. Már egy óra is elmúlott, ebédeltünk, Lotika már alszik, Lilinek mondtam, hogy ő most elkezdhet nézni egy mesét, amíg én nekiállok a tortának. Úristen, nagyon izgulok, nagyon durva, nagyon-nagyon izgulok, de akkor lássuk, ez egy csoki torta lesz, és a csoki krém az a süssünk együtt, süssünk valamint, mindjárt mondom, süssünk valami, süssünk izé. Süssvelem.com oldalán a csoki krém recept, főzött csoki krém tortába. Ezt a receptet fogom használni. Megkérdeztem múltkor Instán, és ezt nagyon sokan írtátok, úgyhogy úgy vagyok, hogyha ennyi embernek bevált, akkor talán én is meg tudom csinálni. Úgyhogy ez lesz a krém. A piskóta, hát van egy piskóta receptem, de a street kitchen-es piskótát fogom most elkészíteni. Ott is nagyon sok jó visszajelzés volt, és akkor mindjárt mutatom, hogy mivel fogom díszíteni. Ez a Smart Flex, Velvet Smart Flex-es fehér torta bevonó. Elvileg ilyen fondant-szerű, viszont a weboldal szerint ebben nagyon-nagyon egyszerű dolgozni, és hogy kezdőknek is nagyon jó. Úgyhogy ezt választottam, ebben fogom befedni a tortát, és vettem egy ilyen rózsaszín cukormasszát, ami mondjuk picit ilyen töredezősnek tűnik, de lehet, hogy majd csak át kell gyúrni. Ebben meg azt szeretném, hogy ami ebből marad, meg ebből csinálok ilyen pici golyókat, avval fogom alulíszíteni a tortát, és ebből szívecskéket szeretnék majd ilyen kiszúróval kinyomni, és akkor abban lesz a torta díszítve. Hát nagyon izgulok, remélem, hogy sikerül. Itt lényegében, hogyha a piskóta még nem is lesz olyan magas, azon azért lehet változtatni, meg azt azért el lehet tüntetni. A krém miatt izgulok nagyon, mert hogyha a krém folyós, akkor az egész mehet a kukába. Tudom, hogy nagyon sokat beszélek, és biztos, aki ügyes tortasütésben, az már rohadtul unja ezt a mai nyávogásomat, de tényleg nem sütöttem még soha szép tortát. Egyszer csináltam Zsoltinak egy fekete erdő tortát, ami nagyon finom lett, de borzasztóan csúnya, és most tényleg azon izgulok, hogy szép legyen, mert szeretném adott első szülinapjára szép lenne a torta. Képzeljétek el, mikor már elkezdtem mindenhol keresni, meg bababoltokkal egyeztettem, meg mit tudom én, akkor jött az e-mail, hogy átvehető az átvevő helyen a csomag, amit rendeltem Lotti szülinapjára, hogy azt is megmutatom majd nektek, hogy pontosan milyen, és akkor lássunk hozzá. Na hát, Lili kukta úgy döntött, hogy inkább nekem segít és nem mesét néz. Ez egy 8 tojásos piskóta lesz. Úgyhogy először is avval kezdjük, közben itt megvan nyitva. Miért mondta a piskóta? Ez egy betolta. Hát de a piskótába töltjük bele a krémet, és így lesz belőle torta. Lili közben megunta és itt hagyott, amit nem csodálok, mert kb. 10 percig vertük a habot, hogy jó legyen. Ezt bedobom most a mosogatóba előbb. A recept szerint most belerakom a tojás sárgáját. Kérlek szívem, ne nyikorgasd! Nem így szoktam általában a piskótát, úgyhogy most nagyon remélem, hogy ügyes leszek és nem jön szét. Mondja, cica! Hát az majd csak sokára szívem össze. Pihennie is kell majd a tortának, meg betöltöm, úgyis pihennie kell majd. Jó, akkor jöhet az olaj.
és Zsolti hív. Mondjad, szívem! Tudom, mindjárt a krémet csináljuk, annál majd segíthetsz, jó, szívem? Hát a csoki krémet, tudod? Gyere, azt segítheted, hogy azt a maradék kis lisztet ide beleöntheted anyunak, jó? Azt a kis lisztet, ami maradt, azt ide öntsd bele. Ide ebbe. Köszi. Köszönöm szépen. Menj, nézd addig cicám a mesét, és akkor mindjárt berakom majd a tepsibe, vagy nem, a torta formába. Azt a csokit, azt egyelőre ne bántsad, pocóka. De mi nem hagyunk olyan sok csokit. Micsoda? Mi nem hagyunk olyan sok csokit. Szívem, meg kell a sütibe. Az összes. Nem az összes, valamennyi maradni fog. Voltak, képzeljétek el, habkártyáim. Nem tudom, miért vettem még sok-sok évvel ezelőtt. Amikor ide költöztünk, akkor a szelektálás közben azt is kidobtam, mert hogy soha nem használtam, és úgy voltam vele, hogy teljesen felesleges tesz magammal cipelem, nem mint hogy olyan rohadt sok helyet foglalt volna. Egy, kettő, három, négy, pont négy van. A tojást, a kakaót és a cukrot kell itt összekevernünk. Egy, óvatosan ne menjen bele héj, jó? Nem menj bele. Mi? Ügyesen csináltam. Ügyesen, nem ment bele. Nincs benne héj, ügyes vagy. Most így sem. Aha, ügyes vagy, kettő. Kettő. Hol az apa? Mondjad, szívem. Jó van, akkor hagyjad. Ügyes vagy. Na, leraklak. Szia. Kézmosás, igen, ezt meg anyu kidobja. Megmostad a kezed? Igen. Megmostad a kezed? Igen. Jó alaposan? Igen. Jó, akkor most segíts anyunak, fogd ezt a szitát és így tartsad. Jó, tartod? Két kézzel fogd, hogy nehogy beleírjen a tojásba. Ne írjen bele a tojásba, jó? Egy. Kettő. Jó, ezt most szitáld bele. Hogy? Így megfogod. Így rázogatjuk. Rázzuk. Hogy? Jó, és kell nekünk... Várja, mit írtál ezzel? 20 dekagram kristálycukor. Jó, a kristály. Az 200 gram. Hú, jó, akkor 200 gram cukor. Mehet. Törjük. Kettő tábla csoki kell. Figyelj csak! Kettő kell. Csak egy. Ez a kettő. Hát igen, étcsokink van, tejcsokit kéne használni, de mi most ezt használjuk, mert... Apa. Nem baj, oda tördett bele abba a lisztesbe, nem lesz tőle semmi baja. Mondjuk találtam volna egy nagyobb tálat is. Ja. Mondjuk ebbe tudom majd jól melegíteni ugye gőz fölött. Jól tudok olvasztani? Köszi! Oly, de széletlek, hogy ilyen cukin megdicsérsz. De ezt befogod abba rakni. Majd igen. Mondjad, kincsem. Most gőz fölött elkezdtem ugye melegíteni a csokit, vagy hát ezt a tojásos cuccot, és most elég ízulok, mert Zsolti még nincs itthon, elment bevásárolni. És hogyha Lottika felébred, akkor, hát akkor szíves a dolog. Ugyanis ezt nem hagyhatom itt, különben egy jó kis csokis rántotta lesz belőle. Azt olvastam épp az előbb, mert hogy most kell elolvasni, hogy ugye a torta, a piskó, tehát egy 22 centis formához van, az enyém 23 centis, szóval az jó. Majd lemosom. Viszont a krém, az meg egy 26 centis tortához van, szóval... Ma Zsolti csoki krémet fog vacsorázni. Basszus, le ne essen. Lehet át kéne rakni a másik lángra. Jósan. Miért a másik lángra rakom? Félek, hogy leesik. Nem akarja esni.
nem? Nem el akart szökni ez a kis szemtelen. Ja, ide hozod anyának a telefont, a réred. Oké, szia. Ó, a piskotának már jön az illata. Milikém, életem, ne ugrálj a padlón, mert a szomszédok nem biztos, hogy értékelik, jó? Szerinted értékelik? Mert minden púszban fogom ezt a haverőt, konkrétan nem értem a kezemet. Ráadásul itt állok a sütő mellett, ugye, ami be van nyújtva, ömlik rólam a víz, és úristen, sűrűs egy már! Most már talán lesz belőle valami, csessze meg. Elfáradtam. A krém már a hűtőben van, szerintem nagyon finom lett. Több vaj kell bele, mint csoki, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy meg fog keményedni. A piskóta még sül, Natika még alszik, Zsolti a krémkészítés közben minimum 30-szor hívott. Annyiszor nem, 10-szer biztosan. Most mindjárt összepakolok, de viszok egy kávét, aztán elmosogatok és be kell dagasztanom egy kenyeret, mert az estére még csak-csak lesz nekik vacsorára, de holnap reggelre már nem, úgyhogy ezt most bedagasztom. Hullabb fáradt vagyok. Hát ugrottunk egy napot az időben. Tegnap kicsit felidegesített a torta, úgyhogy nem volt már kedvem videózni. Piskóta nagyon szép lett, a krém is finom és ügyesen szépen megdermett mára. Ugye mondtam, hogy nem igazán szoktam tortát sütni, úgyhogy én azt hittem tegnap délután, hogy ez az állag, amit elért a krém, már jó. Úgyhogy megkettem vele a tortát, viszont ahogy ugye ráraktuk a tetejét, szépen a súly lenyomta, és elkezdett oldalt kifolyni a krém. Hát hadd ne mondjam, milyen ideg állapotba kerültem. Ilyen jó nagy vastag krémréteg volt, ami hát már csak ekkora. ja. Úgyhogy visszaraktam a hűtőbe végül, és magasabbra állítottam a hűtőt, ugye hidegebbre. És már a reggelre nagyon szép lett, úgyhogy a díszítést azt most fogom megcsinálni, miután Lottikát elaltattam. Nem lett olyan, amilyet szerettem volna. Ráadásul azt is elrontottam, hogy úgy akartam, tudjátok, hogy megfordítani a tetejét, majd úgy rárakni, hogy ugye sima legyen a teteje. Na, az tökre kiment a fejemből, és úgy raktam rá, ahogy ugye alapból volt. Úgyhogy nem is egyforma, egy rétegű, sima a teteje a tortának, úgyhogy nem tudom, hogy hogy fogom tudni majd rárakni a fondantot. De hát lesz, amilyen lesz, megpróbálom majd akkor ebből kihozni a maximumot. És majd megpróbálom úgy lefotózni a Lotti emlékkönyvébe, hogy úgy látszódjon, mintha az anyja milyen gyönyörű tortát csinált volna neki. Na, annyi történt, elfelejtettem elindítani ezt a valamit, hogy ilyen kockában volt, tegnap mutattam, azt felvágtam három részre, hogy könnyebb legyen összegyúrni, és eléggé féltem, mert nagyon kemény volt ugye a csomagolásban, de teljesen gyúrható állapotba került. Zsolti átfordította nekem a tortát, amit most pont nem láttok, de megmutatom. Szóval így néz ki a torta, amúgy elég kis pofás. Még így is. Jó. Igen, borzasztóak a fényviszonyok, ne haragudjatok. Ez a fondant, ez meg minden lett, csak kör alakú, nem? Úgyhogy most azért ráborítom a tortára. És akkor onnan jön a buli. Ó, oh. Azért mondtam, hogy szerintem ez bőven elég. A néninek is ilyen volt. Aha. Itt csinálta a néni. A néninek is ilyen picike volt, ugye? Milyen néninek kincsen? Melyik videóban pont nézted a tortát? Pont néztem a tortát, igen. Sokkal egyszerűbb, mint amilyennek gondoltam a befedést. Lényegében ez volt egyelőre a könnyebb része. Persze nem lett tökéletes, mert ugye maga a torta sem teljesen egyenes szélű, de szerintem tökéletesen megfelel a célnak. Na most azt csinálom, hogy a fehérből, meg majd a rózsaszínből is, ilyen pici golyókat. A fehérből pici golyókat csinál, a rózsaszínből pedig szívesztőket. Hát meg egyelőre a rózsaszínből is pici golyókat csinál, és akkor ez lesz ugye ott körbe a torta alján, hogy ne látszódjon, ahogy ott levágtuk, mert a fondant kicsit megkezd olvadni. Egyre nehezebb belebánni. Na hát ezek a gyöngyök azért nem lettek teljesen egyformák, azt majd mindjárt megmutatom nektek. Most ki nyújtom a rózsaszínt.
És akkor itt vannak különböző méretű szívecskék, ezeket fogom majd utána kiszedni belőle. Hogy ki, mi ez ki? Szúrni! Nem jutott eszembe az, hogy szúrni. Na, el is készült a torta. Ugye itt ezek a kis bogyók, hát nem egyformák, de annyiból legyen. És akkor itt vannak rajta a szívecskék, vettünk egy unikornisos díszt, meg egy gyertya. Szerintem első tortának, úgyhogy neki is az első tortája, és nekem is, amit készítettem, szerintem tökéletes. 10:30 körül van, szerintem a torta kifejezetten szépre sikerült, remélem ízre is jó. Ahhoz képest, hogy első próbálkozásom volt, én nagyon büszke vagyok magamra, és hát szia! Futi, gyorsan! Futás! Olyan gyorsan sétálsz, bogara. Szia! Íme a szülinapos! Szóval az ebéd egy ilyen kis tejszínes csirkés tészta lesz, mert az ilyen tésztákat szereti Lottika a legjobban. De azt nézem, úgy raktam fel ilyen kis boldog születésnapot feliratokat, amiket még Lotti, nem, Lili első szülinapjára vettünk, és azóta mindig félre rakom, nem veszek újat. Nem is tudom, mert hol tartottam. Igen, hogy első próbálkozásnak szerintem elég jó lett a torta, meg olyan jó érzés, hogy én csináltam a tortáját, és nem úgy vettem. Igen, kapok puszi. Köszönöm. Szeretlek téged. Jól, megint kaptam puszi. Te vagy anya tündérkéje, ugye? Te vagy az én tündérkéje. Ott van, ott fújja a szél szép feliratokat. Jaj, de szép. Igen, ott van. Ah. Na jó, én el is köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, és találkozunk legközelebb. Hello, sziasztok!